Budapesti Semmelweis Orvostudományi Egyetem anatómiai előadótermében vagyunk. Dr. Szentágotai János akadémikus, a Magyar Tudományos Akadémia elnöke utoljára ellenőrzi a szemléltető eszközöket, ábrákat, majd megkezdi anatómiai sorozatának első adását, amely az ember mozgásszerv rendszerével ismerteti meg önöket. Kedves nézőink, az állatvilágban általános törvényszerűség, hogy mindaddig, míg egy élőlény nagyon kicsiny, mondjuk 1, 10, 100, 1000, 10000 sejtből áll, különösen pedig, hogyha ez az élőlény, mind az ilyen alacsony rendű élőlények valamilyen nedves közegben, vízben, vagy valamilyen rothadó, korhadó anyagban él, addig vázra nincsen szüksége. Elég nagy élőlények is élnek a vízben minden váz nélkül. A plazmának, a sejt anyagának van elég ellenálló képessége ahhoz, hogy a vízben lebegő módon bizonyos alakot megtartson. Mihelyest azonban az állat bizonyos nagyságnál nagyobb lesz, bizonyos mozgási sebességi igény lép föl, abban a pillanatban már váz szerkezetre van szükség, szükség van valamire, amit az izomzat, mint a mozgás aktív szerve mozgat. A váz tehát rendszerint a mozgás passzív szerve, nem mindig ugyan, mint például a puha testűek esetében. Mindenki ismeri ugye a kerti csigát. A kerti csigának a jellegzetessége, hogy egy spirálisan görbülő, meszes burokból álló háza van, ebbe vissza tud húzódni, növekedni is tud vele, mert hiszen mikor a csiga kicsi, akkor csak egy ilyen kis része volt, és akkor spirálisan folyton növekszik. Ugyanezt megoldják a tengervízben élő, sokkal nagyobb kagylók, amelyek, minthogy vízben élnek, az archimédiszi törvény alapján, amely szerint minden vízbe merített test annyit veszít súlyából, mint amennyit az általa kimerített víz súlya nyom, természetesen ezáltal a súlya csökken. Tehát lényegesen nagyobb külső vázak, a külső váznak tudnék van egy lényeges hátránya, és az a lényeges hátrány, hogy aránylag nagy az önsúlya. Ugyanez jelentkezik bármilyen zseniálisan könnyű anyagból készült a rákoknak, vagy tehát az izelt lábúaknak a páncélja, vagy hasonló módon ez egy tengeri rák, amelyet itt mutatok, ez is elég nagy lehet, vannak akár méteres nagyságrendűek. Vagy a szárazföldön élő és röpködő rovarok közül is jó egy néhány azért elérheti a mondjuk arasznyi nagyságot. Ez itt az amazonasi óriás cincérnek két formája, ez azonban egy elég szerény kis állatka a fajából, tudnik egyesek elérik az arasznyi nagyságot. Na most a külső vázaknak, tehát az alapvető problematikája kettős. Egyik az, hogy az állattal nem nagyon tud növekedni, legfeljebb, mint a kagylók esetében, vagy a csiga esetében spirálisan. Mihelyest egy bonyolultabb testalakról van szó, már nem tud növekednie, nem tud növekedni, hanem az állatnak vedlenie kell, mint ahogy a rákok, egy ideig, tehát védtelen. A másik probléma pedig az, hogy aránylag nagy az önsúlya. Óriási eredménye volt tehát a fajok fejlődésében, amikor a természet rájött arra, hogy nem élettelen anyagból a sejt felületén, mint egy kiizzadt és ott megmerevedett anyagból álló vázat készít, hanem belül a szervezeten, belül saját belső élő anyagból készít vázat, akkor láthatjuk, ez egy magzatnak a csontvázát megnézzük, átderített készítmény, megfelelő olajokkal kezelve, átlátszóvá tehetjük a magzatnak a szöveteit, láthatjuk, hogy benne ezek a sötét barnán, ugye még az ujjacskáiban is jól láthatók a meszes lerakódások, hasonlóképpen a koponya alap és az arc csontjaiban. Tehát ez a belső váz,
Ennek a lényege ahhoz, hogy élő, növekvő, átépülő menet közben az szaladgáló, járkáló gyermeknek a súlya ellenében hosszában növekednek a csontok. Ez csodálatos mechanizmus és csodálatos lehetőség, amelyet a magasabb rendű állati élőlények kifejlesztettek a belső csontvázrendszer kiképzésével. Ez a halaknál jelentkezik. Először talán hallották, hogy a csontos halakban, ugye, amiket kellemetlen formában csont, hát hal szálkák formájában találkozunk vele, amikor halat eszünk. Most kérem, ezek a csontok azután a gerincesek különböző osztályainál mindig bonyolultabb formában és változó formában jelentkeznek. Mindenki ismeri, hogy az emlős állatok általában négy lábon járnak, ennek megfelelő szerkezete a csontvázuknak. Az emberre specifikum, és még az ember szabású majmokkal sem osztozkodik, abban a sajátosságában, hogy egyenes tartásban nyújtott lábakkal két lábon jár, mint egy egyensúlyozva magát. Kérném talán az első inszertet, amelyen jól láthatjuk itt egy álló embernek a csontvázán átvezetett függőleges súlyvonalat, amely tehát a koponyának a súlypontját, a törzs alsó részének a súlypontját vezeti keresztül egészen a földig, a feltámasztási pontig. Tudjuk nagyon jól, hogy amikor állunk, akár katonai feszes vigyázállásban, akár kényelmesebb tartásban, de még egy lábon is kényelmesen elállunk egy darabig, akkor állandóan egyensúlyozunk, hogy olyan babát szerkesztenénk, amely méretarányosan csak akkora talppal bírna, még ha merevek is lennének ízületei, mint amekkora a mi talpunk, az soha nem állna meg. Azokat a babákat, amelyeket fölállítanak, azoknak háromszor, négyszer akkora talpuk van, így tudja a kis játszó gyermek őket fölállítani. Tehát a csontváznak ez alapvető vonása, és láthatjuk mindjárt, hogy a koponya milyen a gerincen keresztül ilyen sajátos kettős S alakban működött, rendkívül elasztikus csontos szerkezettel van fölfüggesztve. Na most itt egy rendkívül érdekes kérdést láthatunk mindjárt, hogyha tudnilik, megnézzük a csontvázat oldalról, akkor azt látjuk, és az előző ábrán láthattuk, hogy ez a súlyvonal, ez metszette mind a csípőizületnek, mind a térdizületnek a központjait. Na most ez nem volt magától értetődő, erre nem jöttek rá a kutatók elejtől fogva, ez az anatómiának első modern ábrája 1538-ból, Andreas Vesalius, a klasszikus tudományos anatómiának a megalapítója, akit látjuk a medencét ilyen furcsa módon helyezte el, ezt a lúdtalpas csontváznak szoktuk nevezni általában, mert valóban lúdtalpasnak látszik, de ez a kisebbik baj, a nagyobbik baj, amit itt látunk, mutathatok ezen a medencén, így helyezte el a medencét, tehát a test súlyvonala itt terheli a kereszt csonttal a medencét, és itt van mindegy föltámasztva, ez statikailag elképzelhetetlen, és nyilvánvaló, hogy statikai egyenlő csak akkor jön, hogyha medencét előre döntjük, és most itt terheli a test súlya medencét, és ez föléje esik a comb csont fejének. Na most, hogyha visszamegyünk az eredeti ábrához, ennek az ábrának a jobb oldali részén, nem, ennek az ábrának a jobb oldali része, itt egy rajz, amit Leonardo da Vinci-től, tehát egy korábbi időből származó ábra, mint Vesaliusnak ez az ábrája, amelyiken látjuk, hogy az ő bámulatosan zseniális mérnöki szeme fölismerte ezt a tényt, amit az orvostudomány csak a 19. század közepén vett észre, hogy a medencét meg kell dönteni, és akkor helyreáll az a jellegzetes súlyvonal, amely az emberi állásnak és testtartásnak a legalapvetőbb vonása. Na most térjünk vissza azonban még egy pillanatra a medencére. Tudnék a medencének a bemenetére fölülről rálátva, ez női medence, látjuk eléggé tág és harántúl ovális, hogyha megnézzük egy férfi medencét, egészen szűk, szív alakú,
hogyha most ránézünk a medencére elől, akkor látjuk, hogy milyen tág ív van alul, ez a szülésnél rendkívül fontos, míg a férfi medencének az elején egy ilyen éles szögletet látunk. Tehát látjuk, hogy a medence a csontváznak olyan része, amelyen a nemi különbségek nem csak hogy mutatkoznak, hanem amelyek abszolút szükségszerűségek. Egy normális nagyságú újszülött egy férfi medencén semmi módon sérülés nélkül nem tudna áthaladni, hisz a szülőutak azok ismerten a medencén haladnak át. Na most kérem szépen, nézzük talán meg egy filmen, hogy milyen anyag is tulajdonképpen a csont. Nézzük meg egy combcsont, amelyikre itt ráereszkedik két Volkswagen. Persze lassan, egy mérőeszközzel mérik a benne jelentkező feszüléseket, és oldalt a számok mutatják, hogy ez a combcsont 1500 kg súlyt képes elviselni, annélkül, hogy összeroppanna. Na most milyen anyagból lehet a csont? Hát könnyű megállapítani, betesszük egy erős savba. Hogyha most megnézzük ezt közelebbről, látjuk, hogy az erős savban valamilyen méztartalmú anyag oldódik buborékok, széndioxid buborékok képződése közben. Ha most egy pár óra után kiemeljük a csontot, és azt a kísérletező megnyomja, látjuk, gumi alakúan képlékenyé válik, sőt, késsel átvághatóvá is lesz. Tehát látjuk, hogy így mi történt, eltávolítottuk a meszet a csontból. Fordítva, el lehet az organikus anyagokat távolítani a csontból azzal, hogy égetjük egy benzinlámpával a csontot, fehér lesz. Ha eltörjük belül, nem sikerült teljesen az égetés, és látjuk egészen törékeny, morzsolékony, belül még fekete. Miért? Nézzük meg, álljunk meg a filmmel, nézzük meg most a csontnak a szerkezetét, hogy megértsük itt a viszonyokat. Ez az ábra itten a fali táblán mutatja a csontnak a szerkezetét. A csontsejtek ezek a pókszerű képződmények, amelyek szinte egymásba tolt hengerek sorozatába vannak mintegy befalazva, egymással, nyúlványaikkal összekapaszkodnak, belül a legbelsőbb hengerben egy kapillár és egy ér van, tehát a csont vérellátással bír, a vér rajta állandóan áramlik át, a legbelsőbb sejtek kapják a vért közvetlenül az érből, és adják a tápanyagokat és az oxigént, és adják a távolabb lévő sejtekbe. De ami érdekesebb, hogy egy sejt nyúlványrendszerén is több ilyen réteg megy át, amelyben ezek a ferdén különböző irányokban egymás körül csavarodó rostok, enyvadó rostok, egy primitív, fehérjeszerű anyag, amelyet kocsonya főzésénél kisebb csontokból kifőzünk, és amely utána megint megmerevedik az asztalosok által használt enyv is, csak persze akkor nem olyan tisztított és nem olyan gusztusos csontokból főzik, mint a kocsonyát, amit malackörömből és hozzátartozó úgy inakból és bőrdarabokból főznek. Na most kérem, tehát a csontnak ez az alapvető szerkezete lényegileg vasbetonszerű szerkezet. Arról van tulajdonképpen szó, hogy a csontban a kollagén rostokat, mézsók, ezekre a enyvadó rostokra mézsók rakódnak rá, tehát mint a vasbetonban a vasszálak, ezeket cement veszi körül, hihetetlen erős szerkezet. A sejteknek a mechanikában nincsen szerepük, annál nagyobb szerepük van a csontnak az életében. De nézzük talán tovább ezt a filmet, és nézzük meg, hogy itt a csont föl van vágva, és itt látjuk, hogy ha a csontnak valamelyik végét fölnézzük, fölvágjuk, akkor azt látjuk, hogy rajta szivacsos állományt ismerhetünk föl. Ez a combcsontnak a felső része, ez a szivacsos állomány, ezek a gerendák nem akármerre futnak, hanem itt leegyszerűsített sémás ábra, és hogyha összehasonlítjuk egy híd szerkezettel, akkor látjuk, hogy nem véletlen, köszönöm, zárjuk le itt a filmet, és megnézhetjük ezt valódi képben, ezeket a viszonyokat. Itt látható a combcsontnak a fölvágott felső része, ezek a sötétebb
gerendák, ezek a combcsont itt történő terhelésénél feszítés alá esnek, és ezek a másik, ebben az irányban, színesben, akik látják, pirosnak fogják látni, ezek a gerendák pedig a combcsont belső oldalához az összenyomást közvetítik. Tehát a csontnak a gerenda rendszere az úgy alakul ki, hogy minimális anyagigénybevétellel a természet maximális szilárdságot, hisz láttuk, hogy milyen óriási szilárdságot ér el egyetlen combcsont. Ha a csont rosszul forrad össze, ezek a gerendák teljesen átalakulnak, és a rossz összeforrásból keletkezett rossz irányú nyomásoknak megfelelő új erővonalak mentén alakulnak ki ezek a csontgerendák. Na most kérem szépen, nézzük azonban tovább a filmet, akkor láthatjuk itten, hogy ez a vörös csontvelő, a csontnak a velő gerendáiban, főleg a csigolyákban, fontos vérképző szervünk helyezkedik el. Hogy a csont mennyire élő anyag, azt a csont törésnek a gyógyulása, itt egy eltört csontot látunk, csonthártya, látjuk benne sok eret, csonttörés nagy vérzéssel jár, ez a vérömleny a csontvégek között fontos, persze vannak benne idegek, ezért annyira fájdalmas a csonttörés. Na most kérem, látjuk itt, hogy ezek persze egy sematikus ábra, de mégis láthatjuk, hogy hogy rajzolnak itt ki a kötőszövetes elemek, és mind jobban kiépítenek előbb egy kötőszövetes csontheget, majd ezek a fehér kis területek mutatják, itt most fordul, már változik a kép, láthatjuk, hogy itt ezek a porcsejtek egymás után befalazzák magukat ezek ki a lapos csontsejtek ki, tovább megy a csonthegnek a gyógyulása, láthatjuk, mind több lesz a meszes rész, de ugyanakkor nem csak új mész rakódik rá, hanem egyúttal látjuk, itt képződik a csont, és itt pedig egy csont falósejt elfalja a fölöslegesen épített csontot, tehát sohasem használ a természet több csontot, mint amennyire az adott körülmények között feltétlenül szükség van. Megint látjuk itt most már, hogy a csontheg mindig-mindig jobban összeszűkül, és végül gyakorlatilag tökéletesen meggyógyul, feltéve persze, hogy szerencsésen illesztették össze. Köszönöm szépen! A csontok persze nem szabadon illeszkednek egymással, hanem azok a csontoknak még talán a csonttörésnek a gyógyulási mechanizmusához hozzá kellene fűznöm, hogy a csontoknak a gyógyulása lényegileg azonos folyamat, mint a csontnak a fejlődése. A csontnak a fejlődését egyszerű ábrán mutathatnám be. A csontok eredetileg a magzatban porcból képződnek ki, körülbelül úgy, mint ahogy azt a kutya szerető emberek kiskutyájuknak műanyagból vagy keményebb gumiból ilyen kis álcsontokat adnak, hogy rágcsálhassák. Na most egy ér tör be ebbe, és elágazódva betör ebbe a területbe, kérem akkor a következő insert ábrát, amelyiken most láthatjuk, hogy az ér betöréssel, itt ez a porcnak a szerkezete, itt az ér, a vele bekerült kötőszövetes elemek elpusztítják először a porcsejteket, és a porcsejteknek a helyébe, az itt, akik színesbe látják pirosnak, fogják látni, itt már a csontsejtek építik be azokat a hengerek mentén elhelyezkedő sejthengereket, amelyek végül is a csontnak a szerkezetét adják. Na most kérem, tehát láthatjuk, hogy a csontnak a fejlődése és a csontnak a gyógyulása lényegileg ugyanaz a folyamat, mindig élő, a sejtek azok nem pusztulnak el, bár be vannak falazva, egy törésnél újabb sejtek kerülnek oda, és a heget teljesen új csonttal annál tökéletesebben tudják pótolni, minél tökéletesebben sikerült a csontvégeket helyesen, pontosan egymással összeilleszteni. Most a csontok azonban ugye önmagukban különálló szervek, de ezek a csontok mégsem akárhol és akárhogyan van helyezkednek el a szervezetünkben, hanem egymáshoz szigorúan rendelt, egymással szigorú módon összefűzött szerkezetekben, úgynevezett ízületekben találkoznak.
Ezek határozzák meg, hogy milyen irányban, milyen tengely körül és milyen terjedelemben tudjuk a végtagjainkat, vagy akármilyen tagunkat mozgatni. Nézzük meg a csontoknak az ízületeit és az összekötetéseit. Hát itt csak egy részlet a filmből, hogy egy lány beüti a térdét, tudjuk, nagyon fáj az ízület. Most kell egy röntgenfelvétel a térdízülettől utána, egy egyszerű modell, amely mutatja, hogy lényegileg csapágy és a tengely, egymásodra nem golyós csapágy, régi módi csapád, és a tengelynek az egymásodra, szóval itt látjuk a csontvégeket porcborítja, majd az egészet egy kötőszövetes tok, tökéletesen lezárja, ezek a sötétebb X alakú pántok, szallagok, amelyek az ízületet összefogják, és meghatározzák, hogy milyen irányban mozoghat az ízület. Kérem, most itt látjuk az izületi részt, valami mozgás is történik, de nem ilyen a helyzet. Persze a valóságban itt ez a modell mutatja, ez a porc felszín, és közötte egy nyákos anyag, amely a két csontvégnek tökéletes, mint egy tökéletesebben olajozott csapágynak a mozgását engedi meg. Ez egy térdizület, átmetszve homlok irányú síkban, itt rálátunk a porc felszínére egy megnyitott térdizületnek, itt kifordul, és itt látható az átvágott felszín, rajta ez a néhány milliméter vastagságú porcfelszín, mely tökéletesen simává teszi a csontvégeket. Látjuk itt, hogyha például a térdemet hajlítom és feszítem, akkor látjuk, hogy hogy mozog itt a filmen a két csontvég egymással szemben. Na most kérem, itt tovább megint ugyanazt a képet láthatjuk, megint az ízületet, az ízületi tokot, a szalagokat, és most nézzük meg, hogy erre izmok illeszkednek rá, amelyek összetartják az ízületeket. Köszönöm. Az ízületet közvetlenül is megmutathatnám egy ízületben. Ez a könyök ízület, amelyet ugye jól ismerünk, ez itt a bal könyék. Tudjuk nagyon jól, hogy a könyökünket behajlítjuk, kinyújtjuk, mindjárt majd a filmen is fogjuk látni, ez tehát a behajlítás és kinyújtás, és ezen kívül, ez ugyan kicsit nehezen megy, de a tenyerünket fölfele fordíthatjuk, és lefelé fordíthatjuk, régi magyar szóval borintás és hanyintás. Ugye a kinyitott térizület, vagy a könyökizülete, ez még jobban látható, itt láthatók ezek a felszínek, ezek a porcfelszínek milyen tökéletesen illeszkednek egymásba, három csont, mégis egységbe vannak összeillesztve erős szalagokkal, és itt látható, ez változatosság kedvéért egy jobb könyök, itt az orsócsont, a sinkcsont körül ugye így fordul, tehát amikor kereszteződik a kettő, akkor lefelé néz a tenyér, és amikor itt visszahajtjuk, akkor fölfelé néz. Nézzük meg, kérem tovább a filmen, hogy mi látható ezen a képen. Itt látható a térdízület, itt egy injekciós fecskendővel betöltenek levegőt, vagy egy folyadékot, inkább az orvos folyadékot, vért vagy gennyet távolíthat el egy ízületből. Itt látható az ízület, a csontok hogy illeszkednek össze, és itt mutatja a film modellszerűen, bár egy valódi csonton, az oldalszalagokat, ezek tartják össze a csontot, jobbra-balra a térdünk súlyos sérüléstől eltekintve nem tud kibicsaklani egyik legerősebb ízületünk. Még belül is a belső úgy néz ki, mint a térdizület, mint egy kétkerekű kordély, amelyiken tehát belül is vannak ezek az összetartó kereszt alakú szalagok, amelyek tehát ennek az ugye a óriási emelőkarok, ugye két nagyon hosszú csont találkozik össze, nagy erők jelentkeznek, ennek megfelelően ezeknek a szalagoknak, amelyeket itt most a villanó nyilak jeleztek, oldalszalagok, most a belső oldalszalagot mutatja, majd most a külső oldalszalagot külön, ugye ezek, ez a szárkapocs, ugye az oldalsó csont a lábszárban, itt látható oldalról a csontoknak az összeilleszkedése, itt a demonstráció kedvéért kicsit távolabb vannak, mint valóságban, itt a két keresztszalag belül, a térdízület közepében, tehát egy rendkívül bonyolult ízületről van szó. Itt látjuk a könyökízületnek a mozgását, látjuk röntgenfilmen, hogy hajlítja ez a felkarcsont, az alkarcsont, látjuk, hogy két ellentétes irányban nyújtjuk és hajlítjuk. Itt nézzük meg egy egyszerű, ilyen az ajtó, sarok, sárnér ízület, vagy ez már a csukló, ez egy ovoid, egy tojás ízület, két egymásra merőleges irányba mozgathatjuk
a csuklónkat, látjuk itt, két egymásra merőleges irányba történhet a mozgás. Egy egyszerű modell, két tojásdad, egy white és egy domború tojásdad alakú felülettel próbálja demonstrálni a csuklónak a mozgását. A válizület, mint a csípőizület is, gömbizület, nézzük meg, itt a felkarcsontnak a feje, egy gömb, mindenki ismeri a gömbcsuklót, minden irányban egyképpen és minden irány kombinációjában is tud mozogni. A fotósok ismerik ugye a fényképező állványoknál alkalmazott gömbcsuklókat, minden irányban szabadon mozgatható a csípő és a válizület is ilyen. Ez egy válizületi finca. Látjuk, kiugrott a helyéről a felkarcsont, és vissza kellett tenni. Most ismét helyére került. Köszönöm. Tehát láthatjuk, hogy a csontokat, az izületek, a csontoknak a mozgását az izületek tartják. Kordában tartják össze, határozzák meg, mint az előbb mondottam, hogy milyen irányban, milyen tengelyek körül és milyen terjedelemben mozoghat. Nem tudom tovább nyújtani a karomat, mint a könyök teljes kiegyenesítéséig, nem tudom tovább nyújtani a térdemet, mint teljes kiegyenesítéséig a lábnak, ugye semmiféle módon nem tudom tovább nyújtani. Na most tehát láthatjuk, hogy a csontok és az izületek együttesen képezik a passzív mozgásszervünket, tehát azt, amit mozgatnak. Ez az autóban a futómű és a kereket. Mi a motor? Az aktív mozgásszerv, azaz izom. Egy sajátságos szerv, amelyikről talán kapjunk egy kis benyomást egy filmen. Nézzük meg. Ezen a filmen az illető mozgatja a karját, most úgy képzeljük, mintha bőrt levették volna, az izomok itten mozognak, hisz a bőre alatt, egy vékonyabb bőrű embernek a bőre alatt látjuk, főleg férfiben, most ezt megnagyítjuk a képet, benne lévő izomrostok, köszönöm szépen. Nézzük meg talán részletesebben ezen az ábrán a helyzetet. Ez az ábra mutatja itt az izmot, előbb talán általánosságban, ugye a testnek a felületesebb izmait, ez a másik ábra mutat különböző izom alakokat. Látjuk, hogy az inak általában nem közvetlenül érik végüket a csonton, hanem inba mennek át, és innal rögzülnek erős kötélszerű, kötőszövetes berendezésekkel, rögzülnek és mozgatják a különböző csontrészeket. Ha egy izmot most fölbontunk, akkor látjuk, hogy az izom tulajdonképpen izomrostokból áll, ezek az izomrostok nagyobb fibrilla kötegeket tartalmaznak, amelyeket egy sajátság, illetve ezek még az izomrostok, ezek még csak a belső kötőszövetes sövények, amelyek izomrost kötegeket fognak össze, ez maga egy izomrost. A következő itt kivett a haráncsíkos izomrost, amelyik azután fibrillákat tartalmaz, tehát amit itt kiveszünk, ezek már fibrillák, és ezek még finomabb, már csak elektronmikroszkóppal látható finom szálakat, úgynevezett filamentumokat tartalmaznak. De nézzük talán tovább, előbb a filmet, hogy fölismerjük, hogy itt milyen részleteket lehet modellszerűen. Itt egy izomnak a fibrilláinak az összehúzódása látszik, úgy néz ki egy kicsit, mintha két kefét a szőrével együtt összenyomnánk, majd részletesen külön el fogom magyarázni. Köszönöm szépen, talán egy rajzon. Lényegileg, amit majd a filmen továbbiakban is fogunk látni, arról van szó, hogy az izomroston van szakaszonként körülbelül 2-3 ezred milliméter távolságban vannak sövények, amely sövényektől befelé indulnak finom, vékony, fibril filamentumok, és a másik sövény felől is indulnak vékonyabb filamentumok, ezek az úgynevezett aktin filamentumok, ezek pedig az izom sövények, a Z-vonalak, ezekkel mindjárt fogunk találkozni. Az aktin vonalak, azokat egy gyöngysorral tudnám legjobban, egy nyaklánccal tudnám legjobban demonstrálni, az egyes gyöngyök itten, az aktin molekulák, összecsavarodó fehérje molekulák, ezek hosszú láncokban rendeződnek, és kettős lánc meg van tekerve, tehát egy ilyen aktin filamentum, hosszabban kellene elképzelni, ez egy ilyen föltekeredett
fehérje láncból áll. Na most e közé illeszkedik be egy második, vaskosabb, pocszerű fehérje képződmény, ez miozin, egy másik jellegű fehérje, amely itt, ezen az ábrán látható jól, itt ezek is a középen összekötetésben vannak, ezeknek olyan oldalsó, mint a fenyő ágaknak a tűi, csak ilyen tompa kis kiemelkedéseket képzelnek rajtuk, ez nem egészen biztos. Ez az itt piros színnel látható vékonyabb aktin és a miozin szálak, ezek a fogai, ezek egymással kölcsönhatásba lépnek az izom összehúzódásakor, és egymás mellett elcsúsznak. Megint emlékeztetek a kefe hasonlatomra, mindenkinek van két, vagy ruhakeféje, vagy hajkeféje, azokat nyomja össze és húzza szét, úgy tudja elképzelni, hogy úgy tudja közelíteni ezeknek a filamentumoknak az egymással szembe való elcsúszása, mint ahogy, és ezzel közelíti a két kefének a fa részét, vagy műanyag felszínét, és ezek felelnének meg itt ebben az ábrákban a Z-vonalaknak. Na most nézzük meg a filmet továbbiakban. Itt vannak a Z-vonalak, ezek az aktin filamentumok, tehát a két kefe, amely azonban csak az összehúzódáskor kerül közel egymáshoz. Most azután itt van a közben a miozin molekulák külön kiemelve, már molekulák, hát ezek nagy, hatalmas, botszerű képződmények, és majd együttesen is fogja mutatni, látjuk, és ezek egymáshoz viszonyítva összetolódhatnak, és itt az egész fibrillumnak az összehúzódását láthatjuk. Kérem, ez az összehúzódás hihetetlenül gyors, másodperc század része, vagy néhány másodperc század része alatt történik. Ez elektromikroszkóppal valódi metszet, itt vannak a miozin filamentumok, itt vannak a Z-vonalak, itt vannak ezek a világosabb részek felelnek meg az aktív filamentumokra. Látjuk, hogy egy rendkívül erős nagyítás, és itt ez az S-vonal jelez egy ilyen izom szelvényt, ugye két Z-vonal között, de hát 100 és 1000 van egy izomros hosszában. Nézzük meg most modellszerűen, ahogy ugye a kék a miozin, ezek a vékonyabbak az aktinfonalak, az összehúzódáskor így szaladnak el egymás között, persze egymással kölcsönhatásba lépve, ez nem látszik ezen a modellon, ezt a másik ábrán mutattam be előzőleg, tehát ez az izom kontrakciós mechanizmusa. Na most kérem szép, tehát ezen kívül a fibrillákat még külön egy sajátságos járatrendszer veszi körül, amely az izom rost felületén nyílik, és amely az ingerületi állapotot beviszi a filamentumokba, mert az izomros egészben kerül ingerületi állapotba. Nézzük meg, ez egy kísérlet, amelyben elektromosan ingerelünk egy izmot, nézzük meg egy gömböt, eldob, egy ólomgömböt, nézzük meg elektromos ingerlés, a két pólussal érintik, ez békhajzom, hogy milyen nagy súlyt tud, és milyen nagy sebességgel felemel. Nézzük meg egy diszkoszvetőnek, az alsó végtag izmainak a mozgását, ahogy ugye fokozatosan lendíti bele magát abba az óriási lendületbe, amelyet majd kell a diszkosznak adnia ahhoz, hogy lehetőleg messzire dobja el. Ez az utolsó előtti, és most azután meglátjuk, hogy micsoda óriási és micsoda precíz összmunkája kell az izmoknak ahhoz, hogy az illető azt a félelmetes lendületet megadja a diszkosznak, vagy gerejnek, vagy bármilyen dobott anyagnak, amit hát el kell dobnia. Nézzük meg, egy pillangóúszót képzeljük el, hogy 200-nál több izom, 200 csontot, 200-nál több izületben való mozgásának micsoda elképesztően tökéletes összmunkája kell ahhoz, hogy azt a félelmetes teljesítményt elérje a sportoló, amit kívánnak tőle. Itt ugye a felemás korláton, lassított felvételben látjuk, megint képzelhetjük el a valódi sebességben, micsoda tökéletes összmunkája és időzítése az összes izommozgásnak kell ahhoz, hogy ezt a nehéz tornamutatványt végezze. Ez nem sérült ez a lány itten. Ez itt a combján azok az elektródoknak a rögzítése, amellyel az működő izmoknak az elektromos tevékenységét elvezetjük. Látjuk itt ezek az írók különbözően működő izmokat a sportműködés közben mutatják be. Na most kérem, itt egy balettiskolában láthatjuk a mozgást. Az izommozgás, az egész mozgásszervek
tulajdonképpen mutatják, hogy milyen bámulatos szépségű szerkezetről van szó. Gondoljunk vissza az állatnak a mozgására, egy állat természetes körülményei közt, egy őznek a futása, egy nyúlnak a futása, egy madárnak a röpte, vagy afrikai filmekben ezek a csodálatosan kecses mozgású, hatalmas, ugye ugrásokat végző gazelláknak a mozgását. Mindezek azonban természetes, mondjuk gyönyörűek, kérem, egy lónak, egy lóhoz értő és lovagolni tudó embernek nincs nagyobb gyönyörűség, mint megfigyelni a lónak a tökéletes és különböző típusú, ugye rövid vágta, hosszú vágta, és a különböző, ahogy hát ezek a lovas szakkifejezéseket ugye alkalmazzák. Na most képzeljük el, hogy ehhez az emberben hozzájön, amikor a mozgás már nem egyszerűen biológiai jellegű, hanem az emberben hozzájön ehhez a munkamozgás, a kéz finom, csipesszerű manipulációs képessége, amellyel egy tárgyat mozgat, gondoljunk egy hegedűművész kezének a mozgására, és gondoljunk a legkülönbözőbb munkafolyamatokra, amikor egy futószalag mellett egy munkásnak egy fontos alkatrészt tökéletes precizitással épp annyira kell meghúzni, épp úgy kell elfordítani, épp úgy kell összeillesztenie, ahogy azt a technológia megkívánja. Ez is mutatja, hogy milyen csodálatos szerkezet az emberi test, már a mozgás rendszerében is. Thank you.